Mehet. Valami játékot kellene keresni. Vagy legalább egy kalapot hoztunk volna. De egy napszemeg is megérte volna. Átmegyünk a túlsó oldalra. Ott van még valamely árnyék. Jobb állunk a gázas mellé. Nem vagy fáradt? Semmi, ez nem az övezéstől izzadok. Írtunk már. Így aztán jól le vagyunk horgonyozva. És árnyék is van. Éhes vagyok. Mondanak valamit? Megszerelted és soha nem hallottam. Te hűtjök, nem törgésen szok. Tudajos, fogd az evezőt, majd én evezek. Van te. Belérjük ki! Tudod, én rá! Hűtjök! Ott a fúró! Látod? Mit csinálsz? Tudod ki, már itt veszünk! Csak hogy itt vagyunk. Hallod, mi van odakint? Csapamra, ha nem lett volna ez a kurva, hogyan vett volna bennünket? Feküdjünk le, itt van egy pokró.